Hello mindenki, én Forto Games vagyok, és ez itt a Dragon Online. Hát nem tudom miről szól a játék, ezért mutatom nektek, hogyan kell letölteni, hogyan kell telepíteni. Először is Pusher Name az a név, ez szokásos lesz. Ajánlásot azt nem mondom el, mondjuk. Ez pedig azt jelenti, hogy ír be újra jelszót, elmail. Na, itt egy kicsi szünet lesz. Oké, itt is vagyunk. Tudom, most látjátok, de mindegy. Na, itt mi legyen? Na, ez vagy mi? Írunk be valami hülyeséget. Batman. Ja nem, ez a játékos név szerintem. Régen is volt egy csatornám, annak az volt a neve, hogy Rambo Bence, de mindegy. Annak régen volt az. Oké, itt pedig a dátumot, hol születtetek, mondjuk október, nem is, akkor születtem, de mindegy, és akkor legyen mondjuk ennyi. Ezt még zsipáljuk ki. És nézzük, ó, nem jó. Ne fogadj fel, jó, akkor jó, oké. Nézzük újra. Kipáljuk ki. Most a jó, akkor ja, valószínűleg ez jó lesz. Na, itt is vagyunk be is regisztráltunk, ilyesmi, oké. Ott töltsük le, vagy ezt. Hát inkább ezt töltsük le. Amíg letöltjük, addig nem tudom mi lesz. Ja. Na, gyerünk. Én erre rányomok. Akkor kész. Oké, ehhez futtatásra rámentek. Erre egy kicsit egy pillanat. Erre már nem lesz szükségünk a böngészőre. Erre rámentek, futtatás. Ezt így húzzátok végig, ilyen tudjuk, de ez megjelenik. Erre rányomtok, lesz. Megvárjátok, hogy betöltsön.
megtelepítse. Ja, igen, ez egy ilyen telepítő hozzá, meg ilyesmi. Ez adja hozzá, hogy a játéknak egy install, arra rámentek, erre. Na, és csak erre kell várnotok, hogy ez betöltsön, rámentek, és akkor pedig játszhattok is. Igen, itt lassú. Szerintem nem csak ezt kell letölteni. Ja, tényleg is elfelejtettem, még hozzávalókat le kell tölteni, azaz ugyanaz kell nekünk a böngé. Ja, elfelejtettem. Úgyis a easy letöltési linket elküldöm nektek. Utána ezt is le kell tölteni a mods verziót. Mely igazából ez egy ilyen Gyűrűk Ura készített játék. Ja, igen, ja, tényleg most adja hozzá akarjuk adni. Igen, hozzá szeretnénk. Ha letöltöttem meg minden, akkor várja, ezt inkább jelsz majd is. Akkor nyugodtan már játszhattok velem, kis szervet kiválasztjátok, karaktereket. Ha ezt letöltötte, akkor már tegyétek ki az asztalra. Mindjárt letöltötte. Mindjárt. Ezt addig megnézzük, hogy hol tart. Elben törődjetek, itt csak végig megy. Látjátok, így végig fog így menni majd. De lassan, de mindent hozzáad. Na, oké. Aztán kész. Megnyitás. Ja igen, ha valakinek ezt adja ki, akkor abban ne törődjön. Ez egy ilyen, na nézzük. Látjátok itt, hogy ez ennek az ikonja. Ez majd így át fog alakulni ezzel, amit itt láttok. Úgyhogy nem kell megijednetek. Ja, tényleg várjunk. Mentek itt valakinek ilyen letöltések. Így. Oké.